Hallod, rázed odi? Oh. Oh. No, Jézus. Gyere, Mazoli. A sikát nem meri jobb. Gyere, ma a középen nem meri megfogni. Maradjon a gyerek középen, mert tudja ő hol kell ma fogni. Csúszik, tudod -e? Nem, de... Akarod, még nem fogod oppanthatod. Igaz-e? No, emeljük le. Olyan ide. Én még az anyjat, jó? De ugye közepít. No. Gyere. Ne fordítsd ott, mert... Nem tudom fogni, mau-mau. Hát nem is onnan kell fogni, innen kívülről fogja. Azt fogom, de ne fordítsd meg. No. Így feküdjön. Nem érted? Hát úgy, ahogy most fogja, úgy. De hogy fordítottad? De hogy fordítottak? Milka moja. No. Na, Milka. Gyerünk. Így kell. Fordjunk, Fordjunk. Te kell tenni abban, hogy elültem szó.